Kellemes napot kívánok mindenkinek, és üdvözlet egy október végén elkezdett városomból, Newbridgeből, amely a finnországi Tampere térképén épült. Ezt a térképet azok érhették el, akik elővételben vették meg a játékot. A mai alkalommal arra gondoltam, hogy miután a játék szerint már március van, és mindjárt vége lesz a télnek, hogy akkor itt fogunk építkezni, és megmutatom természetesen azokat az újdonságokat is, amelyek az Iceflake Studio első frissítésével, a First Frost-tal jöttek be a képbe. Az első dolog, amit mindenképpen meg szeretnék oldani, az itt látható városnegyed. Ez alapvetően egy gyárnegyed lenne, az látszik, hogy a gyáripari létesítményekre amúgy is van kereslet, sőt, hogyha ránézünk a népességre, akkor az is látszik, hogy kb. 5%-os a munkanélküliség, ami még nem számít olyan nagyon magasnak, de ez azt jelenti, hogy még annak ellenére sem célszerű nagyobb méretű lakóépület fejlesztésekbe kezdeni, ha a kereslet meg lenne rá. Most itt inkább egyébként a kisebb, sűrűségű épületekre van meg a kereslet, egyébként ez is frissült a First Frost frissítéssel, de akkor arra gondoltam, hogy ezt itt lebontanám, és helyére valami jó kis leisure venues-ös épületet húznék föl, méghozzá mondjuk egy ilyen szabadidőpark-szerűséget, úgyhogy akkor kezdjünk ezzel, hogy szépen itt dezónolok mindent. Ugye ennek a városnegyednek, vagy ennek a negyedrésznek az volt a problémája, hogy még annak ellenére is nagy a bűnözés, hogy itt van a közvetlen közelében a rendőrség, úgyhogy gyakorlatilag itt most mindent el fogok tüntetni, és majd egy másik részre fogom újjá építeni. Ez egyébként eléggé jó közlekedéssel rendelkezik, mert itt van mellette a villamos kapcsolat is. Ez itt micsoda? Ja, igen, ez a rendőrség, amit majd mindjárt ki is fogunk színezni, csak úgy akarom megmutatni ezt a színezést, hogyha már világos lesz, és akkor itt most sikerült úgy nagyjából mindent lecsupaszítani. Talán ez az Eastgate Lane, ez még maradhat, ezt még itt visszaépítem, mint egy ilyen belső kerengőt, figyelve arra, hogy azért lehetőleg legyenek egyenes szakaszok is, mert ezeket a nagyméretű parkokat majd így lehet jól megépíteni. Talán mondjuk ilyen dupla csigavonal nem is kell, itt ezt le lehet zárni. Még megcsinálom szépen. Ide bekötjük az összekötő utat, és akkor nézzük meg, hogy milyen leisure venues-ös épületek közül tudunk választani. Most itt arra gondolok, hogy milyen leisure venues-ös parkok vannak, ugye leisure venues fizetős kiegészítővel, nem csak signature buildingek jöttek be a képbe, ez már egy régebbi kiegészítő, hiszen 2025 márciusi, hanem olyan épületek is, amelyek többször megépíthető sportlétesítmények. 4 ilyen van, az egyik ez a mászófal, a második egy sportpavilon, a harmadik is egy sportlétesítmény, itt elsősorban golfozni lehet, a negyedik pedig egy teljesen nagy sportkomplexum, ez biztos, hogy nem fog elférni ide, de ezt a Sports Hub pavilont, ezt én ide bevállalnám, így egyszer. Közben meg pörgessük is fel a játékot, mindjárt világos lesz, és akkor ide meg is tudjuk építeni szépen az összekötő utat, így még egy belső összekötő utat is lehet így csinálni. Ez az egyik része, a másik pedig akkor mondjuk ez a Game Set Match még, ami ide férhet. És akkor tulajdonképpen, hogyha ezt a pici gyárat még itt eltakarítjuk, akkor készen is vagyunk
pikpak a negyednek a megújításával. Annyi, ugye nem kell ezt túl tolni, nem kell ezt túl cicomázni, be kell húzni pár gyalogutat, hogy természetesebbnek hasson, illetve jobban tudjanak itt elmenni, és utána az egészet be kell telepíteni fákkal. Ugye a 13. szinten levő város az azért jó, mert ekkorra már annyira meg vagy izmosodva anyagilag, hogy gyakorlatilag bármit meg tudsz építeni. Nézzük az első változást, ami bejött a First Frost-tal, ez egy apró változás, de érdekes változás. Hogyha ezt a gombot megnyomjuk, akkor nem fog növekedni a fa, illetve kitermelni sem lehet. Inkább szerintem ennek az a jelentősége, hogy megakadályozza a fának a növekedését, hiszen az, hogy nem lehet kivágni a fát, annak inkább a gyárnegyedek közelében van jelentősége. Egyébként én azt figyeltem meg, hogy sokkal fényesebb lett, már megkockáztatom, hogy zavaróan fényes lett a téli tájkép. Nem azt mondom, hogy nem tudok így eljátszani a játékkal, de elsőre egy kicsit sokkoló volt, hogy ennyire fehér lett minden. Szerintem most ezen elég sokat változtattak, és javítottak is talán, de hát végülis Iceflake stúdióról van szó, úgyhogy mivel mással nem foglalkoztak volna, mint a télnek a kidolgozásával, illetve szerepelt a Dev Diary-ben egy olyan, hogy most már nem fognak megjelenni a zöld surface-ek, most ki is fogom próbálni, hogyha ezt így meghúzom, akkor igen, akkor nem fog zölden megjelenni. A korábbiakban rendesen megjelent zölden, még a tél közepén is a havas rész, most úgy tűnik, hogy ezen már változtattak, és innentől kezdve már ez akkor nem lesz zöld. Mondjuk szerintem ennek volt egy funkciója is, mégpedig az, hogy akkor lehetett látni, hogy hova ne építkezzél. Valamint ez is a korábbiakban zölden jelent meg, most már ez is rögtön havasan jelenik meg. Hát ezeket a változásokat még szokni kell, mondjuk így. Én nem azt mondom, hogy amilyen változásokat most végrehajtottak, azok nekem a játékkal kapcsolatos első 30 legfontosabb problémámban voltak, de azt is számítsuk hozzá, hogy ez a cégnek az első ilyen frissítése, tehát most gyakorlatilag teljesen újként nyúltak hozzá egy viszonylag kész, más szempontból pedig félkész rendszerhez. Úgyhogy így szépen végig fásítjuk, végig bokrosítjuk az egészet, és ide még akár egy ilyen teniszpálya is elfér. És mondtam volna, hogy az egyik legnagyobb vívmány, hogy lehet színezni az épületeket, lehet is, de egyébként nem mindegyiket, tehát például itt, hogyha akarom, akkor tudom színezni, mondjuk válaszunk egy ilyen szép kékes színt, mert az úgyis a finnekhez illik. Különböző színeit tudom az épületnek megváltoztatni, ami viszont kifejezetten dicséretes, hogy nem enged a játék ízléstelennek lenni, tehát például, hogyha majd mindjárt elnézünk a temető felé, akkor ott a sírokat nem lehet megváltoztatni, csak a melléképületeket. Még így is, ahogyan elkezdtem színezgetni az egészet, még így is sikerült hajmeresztő kombókat összeállítani. Ez meg nem volt benne elsőre a játékkal kapcsolatos 10 legfontosabb problémámba, hogy színezzem ezeket az épületeket, de most már, ahogyan felfedezem ennek az előnyeit, úgy látom, hogy ez valóban tud adni egy pluszt a városépítéshez. Ezt mondjuk csináljuk meg zölden, talán egy picit sötétebb zöld, ehhez jobban illik.
mert hogy nekem ugye ezzel a színezéssel az a bajom, hogy azért én eléggé hajmeresztő kombinációkat tudok létrehozni, tehát például mondjuk simán tud az ember egy ilyen artificial, nem annyira természetes színt is adni az épületnek, hogyha akarja, tehát elviheti akár egy ilyen irányba is a dolgot, sőt azt is meg lehet oldani, ami egyébként egy teljesen rugalmas dolog, lehet, hogy ez marad, ez az alapszín, hogy akár mindegyik ilyen típusú épületet beállítjuk ugyanerre a színezésre, lehet a szín összeállítást másolni, és akkor mondjuk ide betenni azt a szín összeállítást, amit itt alkalmaztunk. Ez egyébként akár a villamosok esetén is működik. Igen, de csak az első kocsit sikerült megszínezni. Na jó, akkor kiszínezzük az első, meg az utolsó kocsit, és az is vicces egyébként, hogy nem az egész vonalon, hanem csak az egyik kocsinál lehet csinálni akkor ilyen reklám villamosokat. Tehát akkor így néz ki a mi kis parkunk. Még itt szerintem jöhet egy-kettő befásítás, illetve megnézem majd azt, hogy itt a parkolókkal hogyan állunk, esetleg még azt is lehet majd építeni. 10 dolgoznak benne, 97%-os a vonzereje, itt ugyanúgy 10 dolgoznak, ami egyébként meglepő ahhoz képest, hogy mekkora böhöm nagy épület, és 115%-os hatásfokkal működik. Hát szerintem mondjuk ez sokkal jobb lett, mint volt, és akkor nézzük a továbbiakat. Most már egyébként tényleg mindjárt ki fog tavaszodni. A másik problémája a városnak az, hogy nincsen elég kereslet a kammersálokra, és főként ahogyan nézem, itt a szállodák azok, amik kereslet hiánnyal küzdködnek, ezt majd egy repülőtér megépítésével fogjuk orvosolni, amit mindjárt meg is fogok tenni, viszont először most ránézünk a munkanélküliségre, 4,3%, ami nem olyan durva, viszont arra gondoltam, hogy akkor megelőzve a további problémákat, akkor kezdjünk el ide némi gyárnegyedet még beépíteni. Itt lehet, hogy elég lesz ez a kis út is, na nem, ez így egészen biztos, hogy rosszul fog megépülni, akkor újra tervezés. Ugye eleve az a probléma, hogy nem vettem azt figyelembe, hogy milyen a domborzat. Egyébként ezeket az ikonokat is megújították, iceflake-esítették. Szerintem jobban megkülönböztethetőek most, mint voltak az előzőekben, de a domborzati kontúrvonalak azok itt találhatóak, úgyhogy itt fogunk elkezdeni építkezni. Hát igen, így azért eléggé kevés részét tudnánk kihasználni ennek itt, tehát akkor itt némi tereprendezés az elkerülhetetlen lesz. Itt azt mondták, hogy maga a tereprendező eszköz lett finomabb. Én mondjuk olyan egetrengető változást nem érzékelek ezzel kapcsolatosan, de valószínűleg azért nem, mert hogy nem olyan gyakran rendezek terepet. Régebben nagyon nem voltam ennek barátja, most már egy kicsit jobban használom a tereprendező eszközt, nekem eddig sem volt igazából semmilyen problémám vele. Szerintem ez az út, ahogyan fölmegy, ezt itt még célszerű lenne folytatni, akár rögtön 2 területet is ki lehet sajátítani. Ez a Tampere térkép egyébként egy közepesen sík térképnek számít, viszonylag egyenes, de azért vannak benne hegyek és dombok, tehát jó izgalmas város lehet vele építeni, és akkor most erre az emelvényre
fogom fölépíteni a gyárnegyedet. Megpróbálom úgy csinálni, hogy nem nagyon legyenek szétbarmolva a zónák, illetve ha nem is teljesen egyenesen teszi le őket, akkor legalább úgy legyen, hogy viszonylag nagyobb épületeket tudjak ide építeni. Ez már majdnem elfogadható, még azt szeretném, ha ez itt egy sorba lenne, és akkor innentől kezdve viszont már rá lehet borítani a festékes vödröt. Ugye ez egy kulcsfontosságú része szerintem a várostervezésnek, illetve a zónák megtervezésének, hogy hogyan tudod úgy a gyalogutakat igazgatni, hogy utána szépen épüljenek meg ezek a épületek. Ide is behúzok egy ilyen kövezetet. Én tartok tőle egyébként, hogy ez is havasan fog megjelenni. Igen, tehát egy pici változást azt eszközölt, de nem nagyon. Tegyük ide a szokásos épületeket, illetve propokat. Azt már nem fogja behavazni. Tulajdonképpen ide is le lehet rakni egy zabálda részt. Itt készül a jó pacal pörkölt, vagy amit a finnek esznek. Hát ez egyébként egy érdekes történet, gyerekek. Hogyha láttatok még pizzát, amelyen egyszerre volt szalámi, ananász, hal és paradicsomszósz, természetesen, meg jó sok sajt, és talán még volt rajta valami, azt hiszem talán kukorica, na akkor menjetek el Finnországba. Szóval amikor egyszer egy politikus, már nem tudom, hogy ki volt az, azt mondta, hogy a angol konyhánál csak a finn konyha rosszabb, akkor nem állt messze a valóságtól. Nekem személyesen Helsinkibe volt alkalmam megtapasztalni, hogy mennyire össze nem illő ízeket válogatnak össze. Én biztos vagyok benne, hogy vannak jó dolgok a finn konyhában, mint például az ő tradicionális hallevesük, de hogy úgy általánosságban, amikor Helsinkibe voltam, akkor jót nagyon nem ettem, az is egészen biztos. Tehát ez az, amikor néhány nap után már az ember feladja azt, hogy felfedezze a helyi ételeket, és inkább azt mondja, hogy a McDonald's az Finnországban is McDonald's. Valahogyan a finn gasztronómia, hogyha lehet ennek nevezni, az tényleg nagyon nem összeillő ízeket tud összeválogatni. Szóval, hogyha elképzelünk egy sima girosztálat, vagy egy sima giroszt, akkor is azt telerakták ezzel a savanyú csípős paprikával, és akkor kérdezze az ember, hogy ugyan miért. De mondom, ez a mindent bele szalámis pizza, ez volt a csúcsok csúcsa. Egyébként Helsinki, meg Finnország is gyönyörű, a 7 éves kisgyerek tényleg úgy beszél angolul, mint itt sokan a 18 évesek sem, még akkor sem, ha felsőfokú nyelvvizsgával rendelkezik, mint Evelyn, és közben ki is tavaszodott. Itt még próbálom megcsinálni a surface-eket, lehet, hogy nem ez lesz a legösszeillőbb, de tulajdonképpen egyébként elmegy, csak akkor már húzzuk ezt fölfele, mert ugye ezeket a surface-eket lehet függőleges felületen is építeni. Ezt egy korábbi shorts videómban már említettem nektek. Igen, és itt ez azért nem lesz tökéletes, mert viszont bejön a másiknak a surface-e, és maximum rá tudom húzni. Jó, de szerintem ez így jó lesz. Ami egyébként szerintem még baromi jó lenne, és azt viszont megfontolhatnák a készítők, hogyha mondjuk erre rákattintok, tehát hogyha így egy az egyben rá lehetne kattintani, és akkor egyetlen egy kattintással meg lehetne az egészet változtatni, nem kéne azt megcsinálni, hogy lerombolni, és utána újra építeni, vagy akár ezt kihúzni. Hogyha már ez a szemlélet ment, akkor nézzük meg így. És akkor így néz ki a mi Tamperénk, vagyis
Newbridge-ünk, amit Tampere térképen építettem meg. Alapvetően ez egy kelet-európai stílusú város. Nyilván, mivel kifejezett skandináv épületek nincsenek a játékban, ezért választottam inkább ezt a kelet-európai sztájlt, ami kicsit talán megidézi az északi hangulatot is, illetve itt az Olden Townban pedig a óvárosi épületek találhatóak. Itt beépítettem egy ilyen vasútállomást, ezt a korábbiakban már láthattátok, ha nem is az építés folyamatát, de a produktumot, és akkor itt is megcsinálom most még a szegélyeket. Hát igen, ez egy érdekes dolog, ahogy itt szépen leereszkednek, de úgy tűnik, hogy úgy gondolták, hogy csak így tudnak lemászni ide. Egyébként úgy kéne lemászni ide, hogy innét ebből az oldalból. Még azt megpróbálhatnám, hogy építek itt egy felüljárót, hogy hát ha akkor normálisan megközelítenék a vasútállomást, de nekem van egy olyan érzésem, hogy akkor is inkább a rövidebb utat választanák. Na nem baj, ez a vasúti kapcsolat nagyon kell a városnak. És hát egyébként azt szerintem látszik, hogy az egész térkép, illetve az egész látkép az sokkal szebb lett, sokkal letisztultabb, sokkal élesebbek lettek a színek, mint eddig voltak, és ez különösen tavasszal látszik. Itt a temető az megtelt, ide már új temető nem fog elférni, hanem csak egy kisebb krematóriumot tudok valahova betenni, például mondjuk ide, mert most a kamesálokra úgy sincsen kereslet. Igen, és hogyha ráközelítek, akkor látszik, hogy élesebbek az épületek, pedig semmilyen grafikai beállítás nem változtattam, itt pedig ugye akár a színeken is tudunk változtatni. Itt 3 szinten működik ez a színezés, és tulajdonképpen tetszés szerint tudjuk változtatni. Mondjuk, hogyha azt mondom, hogy szeretnék itt egy magyar parkot, mondjuk itt a Community Playgroundnál, akkor ezt ki lehet úgy alakítani, hogy piros, fehér, méghozzá nagyon fehér, és zöld. Csak még a piros nem tudom, hogy hol van, nem? Akkor másként legyen ez a fehér, és akkor ez lesz a piros, és akkor így mindjárt van is nekünk egy piros-fehér-zöld parkunk. Vannak ugyanakkor olyan épületek, amelyeket egyáltalán nem lehet színezni, illetve mondtam, hogy a temetőt is megmutatom. Így most nap közepére, végére nagyon szépen néznek ki ezek a színek. Itt például csak a melléképületeket tudjuk színezni, de nekem ezekkel a pasztelszínekkel mindig is problémám volt, és szerintem nem vagyok egyedül vele. Ez egyébként a Nagy Holland temető, amivel egy hatalmas nagy temető komplexumot lehet építeni, és tetszőlegesen lehet variálni. Hogyha az ingyenesen megszerezhető Holland Region Packs-et letöltöd, akkor tudsz ilyen nagy temetőket építeni, és ez teljesen modulárisan is használható, különböző, tényleg változatos épületekkel. Szóval a holland csomagnak ezt a kis gyöngyszemét, ezt ajánlom felfedezni, mert tényleg megatemetőt lehet vele építeni. Még azt hiszem, hogy itt úgy is tudsz vele építkezni, hogy nem is ér hozzá egyáltalán az úthoz, és rengetegféle épület van, amit tudsz használni. Bizonyos létesítményeket persze be kell kötni, de alapvetően egy nagyon jó változatos, és főként az a jó benne, hogy modulárisan felépíthető temetőt tudsz létrehozni, tehát gyakorlatilag akkorára építed ezt a temetőt, amekkorára szeretnéd. Nem az van, hogy először
le kell rakni egy brutál nagy épületet. És itt a külvárosban ez egészen jól el is van. Nézzük meg, milyen problémáink vannak, ami szerintem örvendetes, hogy ebben a városban nincsen forgalmi probléma, egyedül a magas zajszennyezettség az, ami problémásabb, illetve a munkanélküliség. A munkanélküliséget azt úgy tudjuk enyhíteni, hogy további gyáripari létesítményeket hozunk létre, mert úgy tűnik, hogy szemben a CS1-jel, ahol viszonylag korán eltűnt a gyárakra való kereslet, a CS2-ben már ez folyamatosan jelentkezik a játék során. A CS1-ben gyakorlatilag azt kell, hogy mondjam, hogy a nagyvárosi szint elérése után alig építettem gyárakat, egészen egyszerűen azért, mert inkább az irodákra mutatkozott kereslet. Ezeket az ikonokat is megújították, logikusabb lett, jobban is látszik most már, mint a régebbi rajzfilmszerű ikonok, úgyhogy ez mindenképpen egy örvendetes, illetve van még nagyon-nagyon sok változás, amit mind-mind érdemes felfedezni a játékba. Összességében azt tudom mondani, hogy ez egy jó kezdet az Icewake stúdiótól, és hát epedve várom a folytatást, hogy majd milyen egyéb fejlesztéseket gondolnak még a City Skylines 2-ben. Ezzel a problémával hamarosan foglalkozni fogunk, amikor is majd repülőteret építünk. Úgy látom, hogy itt is vannak problémák, hogy nem tudnak megélni ezek a kammersálok. Az a gond, hogy ez egy ördögi kör, hogyha nem tudnak megélni a kammersálok, akkor neked lakóépületeket kéne építeni, de hogyha a munkanélküliség is probléma, akkor mégsem célszerű, hogyha nagyon sok lakóépületet építesz. És ez is egyértelműen látszik, hogy a lodginggal, vagyis a szálláshely szolgáltatással van gond. Viszont, amit tudok, hogy nincsen, mert gyakorlatilag megszüntettem őket a kereslet hiánya miatt, azok az Intercity buszok. Jelen pillanatban úgy nézünk ki, hogy 2 igen szerény forgalommal rendelkező hajójárat jön a városba, illetve egy szintén igen szerény forgalommal rendelkező vonat, ami ráadásul átmenő is. Úgyhogy akkor kreáljunk keresletet ezeknek az épületeknek, ami azt jelenti, hogy mondjuk itt van egy külső kapcsolat, itt már várnak is a taxik, innét húzzunk be egy buszvonalat. Első körben talán elég lesz egy ténylegesen regionális buszt létrehozni itt az Olden Town-tól a szomszédos településig. Egyébként általában én úgy szoktam, hogy a buszjárat az lásson el helyi funkciókat is, de most megpróbáljuk akkor, hogy csak 2 megállója lesz, tehát ide tényleg csak a másik városból érkezők jönnek, Intercity busz, tehát akkor megváltoztatjuk mondjuk ezt ilyen szép világos zöldre, és akkor itt Assap városából egy intermodális csomópontba tudnak érkezni ezek a buszok, mert hogy itt található buszállomás, vasútállomás, és egyébként az 1-es metrónak is itt van a vége. Amit majd mindenképpen lehet tovább építeni, lehet, hogy mondjuk ide kialakítok egy kis villanegyedet, mert ez itt már az látszik, hogy nagyon hegyes, dombos. Most persze le is lehetne dózerolni ezt a dombot, de akkor azzal tulajdonképpen a lényege veszne el. Szóval itt meg fogom hosszabbítani a Helsinki bulvárdot. Ilyenkor különösen, amikor hegyes dombos terepen építkezek, szeretem a kontúrvonalakat bekapcsolni. Ide a Helsinki bulvárd végére több mindent is lehetne építeni. Most lehet, hogy én azt fogom, hogy ide valamilyen turista mágnest
picit azért itt végezzünk némi tereprendezési munkálatot. Nem kell megijedni attól, hogy ez most így kvázi elcsúnyul, mert úgyis utána majd a Soften eszközzel ezt vissza lehet állítani, így már normálisan néz ki, így pedig már oka is lesz a turistáknak arra, hogy ide jöjjenek. Meglehetősen közel kerültünk így a 14. szinthez. Megpróbáljuk mondjuk most első körben ezt, hogy ilyen lazán körbevesszük úttal, és már el is kezdtek jönni az első látogatók, és utána itt a Soften eszköz, és szépen ezt így lesorjázzuk. Egyébként itt is lehetne használni a mólós utakat, de nem feltétlen muszáj, mert hogy ezt a randa barnaságot, ami egyébként már nem is annyira ronda, és nem is annyira természetellenes, mint a CS1-ben volt, de még ezt is le lehet fedni ezzel a kis zöld eszközzel, és így már is jobban néz ki, vagy akár lehet, hogy ez a színválasztás még megfelelőbb is, még jobban be tud simulni a környezetébe. Szépen le lehet bámulni a városra, illetve, ami talán még fontosabb, erre a jó kis kétszintes hídra. És akkor innentől kezdve ide viszont már nem terveznék nagyobb méretű házakat, hanem maradjon ez az út önállóan, ahogy van, viszont az alsóbb szintekre elkezdenék építkezni. Itt egyébként egy raktárat sikerült kialakítanom, amit kvázi nem használ senki sem, úgyhogy akár ezt itt meg is lehet szüntetni. Aminek persze nem fognak örülni, de szerintem így is el fog jutni majd mindenkihez az áru. Igen, ez itt be van vájva a hegybe. Próbáljuk meg úgy, hogy innét építek egy utat, amivel le lehet jönni, és akkor itt megtartva a kontúrvonalat már ki lehet alakítani majd akár egy elegáns villanegyedet is. Így szépen itt végig tudnak jönni a torony alatt, közben ránézek arra, hogy hát nem túlságosan sokan használják ezt a buszt, viszont azt meg lehetne csinálni, hogy mivel úgyis itt megy el, talán ennyi rágyaloglási távolság még belefér a jó népnek. Az egy másik kérdés, hogy ez rettenetesen meredek, de ha így megtekerjük, akkor talán el lehet érni vele valamit. Ide kialakítok csak azért is egy közbenső megállót. Hát ha tényleg pont emiatt fogják használni, mert ez kvázi közvetlen kapcsolatot jelent a tévétoronyhoz. Amit nem jelez ki egyébként ezeknél a látványosságoknál, hogy végülis mennyi látogatója van. Ezt jó lenne, hogyha megoldanák, mert a CS1-ben a Unique Buildingeknél is lehetett látni, hogy az mennyire népszerű, vagy mennyire nem népszerű. Itt most csak abból tudom megállapítani, hogy ezt használják, hogy mennyi autó jön be, illetve hogy mennyi parkoló tellik meg. Egyébként parkolókat pedig lehet még ide építeni, és szerintem fogok is, legalább egyet-kettőt, csak talán nem ilyen hosszút, mert ez nem néz neki természetesen. Mondjuk szerintem a kisebbek, amik itt el fognak férni, szerintem egyébként ennyi elég is lesz. Még amit tényleg meg lehetne oldani, hogy biciklivel is tudjanak ide följönni. Ez a város még a bike frissítés előtt épült, de annak ellenére elég sok biciklis van a városban, hogy nem annyira törődtem a bicikli utaknak a kiépítésével. Egyébként a frissítés ebben is újdonságot hozott, mert gyakorlatilag a töredékére csökkentette a városban levő biciklisek számát. Múltkor ugye Mágenben lehetett látni azt, hogy mennyire rengeteg sok biciklis van. Kezdjünk el ilyen waterfront housingokat építeni,
Azért waterfront housingokat, mert ezek a medencés épületek szerintem tulajdonképpen nagyon jól néznek ki így hegyoldalban is. Most így itt egy elég durva hegyoldalt kaptunk, úgyhogy ezt is ki fogom kozmetikázni. Az még jobb lenne, hogyha ugyanolyan színűre lehetne ezt megcsinálni, mint amilyen az eredeti, de nem baj, ezzel már nem esünk kétségbe. Némi sorház is jöhet, és akkor amint kivilágosodott, már kezdjük is a repülőtérnek az építését. Ja, 3 óra, és már elkezdett világosodni? Mondjuk igazából Helsinkiben nyáron este sincsen, tehát csak ilyen félhomály. Már ott is nagyon szépen látszanak a fehér éjszakák, de konkrétan Finnországnak van olyan pontja, ahol májustól szeptemberig egyáltalán nem megy le a nap. Oké, akkor kezdjük el megépíteni a repülőteret. A repülőtér megépítésekor, ami fontos dolog lehet, az az, hogy megfelelő közlekedési kapcsolattal rendelkezzen, különösen ami az úthálózatot illeti. Itt 2 autópálya kereszteződése található, tehát hogyha mondjuk ide építjük meg a repülőteret, akkor az jó lehet, és akkor itt folytatólagosan lehet megépíteni első körben a repülőtérhez vezető utat. Én most mindenképpen kicsi repülőtérben gondolkodnék először, és hát nyilván azt mondanom sem kell, hogy a repülőtérnek mindenképpen sík terepen kell megépülnie, közepes távolságra fogjuk ezt létrehozni a várostól. Egyébként nem sok városomban van eddig repülőtér, ide erre az emelvényre föl is mehet, majd a cuccos, és azt tervezem, hogy ide majd akár metró kapcsolatot is fogok létesíteni. Ekkora brutális nagy, csak a kicsi repülőtér, akkor ezt csak úgy fogjuk tudni megoldani, hogyha még itt kihúzzuk ezt a részt. Jó, szerencsétlen hosszúkás épület, akkor lehet, hogy nem is így gondolkodunk erről, hanem egyáltalán először épüljön meg a dolog, és utána majd foglalkozok a közlekedési kapcsolatok létrehozásával. Azt hiszem eddig talán összesen 3 városomban, hogyha építhettem repülőteret, mert teljesen elfelejtettem, hogy ez egy ekkora bitang nagy épület, de most már sikerült lerakni. Bőven van ez akkora, hogy még ez a nagyobb méretű híd is elfér. Ahogy a korábbiakban már mutattam, itt meg lehet csinálni a szegélyeket, vigyázva arra, hogy azért meg ne gyűrődjön a történet, és akkor most már csak be kéne kötni az utat. Tulajdonképpen, amit itt eredetileg építettem meg, az jó is lesz. Na, ez itt most eléggé csúnya, úgyhogy itt alakítsunk ki, pláne még alagutat is csinált, úgyhogy itt alakítsunk ki egy rendes feljárót, ez itt így már talán szebben néz ki. Ide igazából az lenne jó, hogyha be lehetne építeni egy körforgalmat, amit elvileg nem lehet, de gyakorlatilag meg mégiscsak lehet, legalább egy ilyen félkörforgalmat, hogyha ezt így ügyesen megpróbáljuk. Nem a legszebb, így, akkor mégiscsak jobban néz ki. Itt, hogy természetesebben nézzen ki, megint csak lehet használni ezeket a támfalakat. Annyi, hogy adott esetben még egyszer kell kattintani, hogy ne gyűrődjön meg nagyon az út. Hát ugye úgyis fölmennének, de azért ez akkor mégiscsak szebb így. És még ugye mindig nem indítottam el az első járatot, mert még a közlekedési kapcsolatot az autópályával is meg kell alkotni. Ha nagyon-nagyon akarnám, persze ide is be lehetne építeni az intersection, de az hülyén néz neki. Ráadásul túlságosan közel van a 2 autópálya kereszteződéséhez, úgyhogy most itt
ezt én egy alagúttal fogom megoldani, és azért alagúttal, mert hogy így mégiscsak változatosabbnak néz ki a dolog, mint hogyha megint hidat építenék. Akkor most jöhet a One Lane Highway, közben elértük a 14. szintet, amellyel már többek között az óceánárium is elérhetővé vált, és akkor megpróbáljuk úgy megalkotni ezt a dolgot, hogy ilyen kanyarban, ugye itt fognak jönni, és itt tudnak fölmenni a pályára. Igazából nem is kell 4 lehajtót építeni, mert mindenki, aki akar, az el tud kanyarodni itt is. Persze, hogyha akarunk, akkor építhetünk 4 lehajtót, lehet, hogy mégiscsak akarni fogok, majd ezt mindjárt befásítjuk, hogy ne nézzen ki olyan rosszul. Nekem ez egyébként mániám, hogy úgy legyen ez a dolog, hogy egy vonalban kezdődjenek a lehajtók, illetve egy vonalban végződjenek, és akkor nem a legszebb, még ezen azért lehet egy kicsit fazonírozni, nyugodtan nem kell, hogy ez elmenjen olyan messzire, ez itt is meg fogja állni a helyét, és itt is át lehet ezt építeni. Akkor mindjárt meg is vagyunk ezzel, és jöhet a befásítás, hogy normálisabban nézzen ki. És akkor megalkotjuk az első repülőjáratot, mert most már van érdemi közlekedés, például ez a Wells lehet az egyik, akkor rögtön egy másikat is, ez pedig Lincroft, amihez más közlekedési kapcsolat egyébként nincsen. És természetesen még akkor a tömegközlekedést is meg kéne oldani, ami jó kérdés, hogy hogyan oldjuk meg. Tehát itt a vasút az azért nem játszik, mert van egy körjáraton, meg van egy olyan, ami regionális funkciókat lát el, tehát valószínűleg, hogy szerencsésebb lenne egy 2-es metróvonalat létrehozni, és akkor azzal megoldani a repülőtérnek a tömegközlekedését. Úgyhogy a 2-es metrónak akkor itt is legyen a végállomása. Lehet építeni ezt a hagyományos Overground Subway Station-t, vagy a sokkal olcsóbban elérhető Modern Subway Station-t, Modern Architecture Content Creator Pack-kel, illetve akár lehet az is, hogy Elevated Subway Station-t használunk. Most valami miatt úgy gondolom, hogy akkor használnám ezt a drágább verziót, és akkor idáig fog jönni a 2-es metróvonal. A 2-es metrónak viszont ki kell találni az útvonalát, hogy hogyan is menjen. Nyilván kell, hogy legyen egy kapcsolata az 1-es metróval. A metróvonal az pedig itt látszik, ilyen zölden. Valószínű, hogy a következő megálló akkor itt a főpályaudvar lesz, és utána lehet majd azon gondolkodni, hogy merre is menjünk tovább. Ez viszonylag olcsón is megépíthető egyébként, mert egészen sokáig tudunk úgy építkezni, hogy ne kelljen a föld alá bemenni, majd csak itt a végén. Itt jöhet párhuzamosan a vasúttal, akkor egy igen hosszú rámpával lehet ezt itt bekötni. Itt ezzel a metróállomással csak annyi a probléma, hogy ez csak egyvágányos metróállomás, úgyhogy akkor ide rögtön megalkotunk egy kétvágányosat. Itt van ez a Modern Metro Station, ezzel ugye az a probléma, hogy ennek viszont nagyobb helyre van igénye. Na ez az, amire nem számoltam, hogy ezt így lehetne megépíteni, akkor meg kell kötni azt a kompromisszumot, hogy ezt ide építem meg, rögtön megcsinálom az extra platformot is,
és akkor a következőképpen tud a dolog működni. Egyrésztről az 1-es metrót, azt minél előbb bekötjük ide, így. Itt ugye rögtön erre figyelni kéne, hogy lehetőleg, hogyha egy mód van rá, már folytatás is meglegyen, de úgy látom, hogy ezt meg lehet csinálni, még akkor is, hogyha egymást keresztezik, és akkor ez azért is lesz jó, mert külön pályán tudnak majd közlekedni. Igen, meg kell nézni, hogy kapcsolódik-e, mert tud furcsaságokat művelni, és akkor ugyanegy elég meredek rámpával, de a 2-es metrónak is megvan a vonala. Már csak ennyit kell csinálni, hogy ezt át kell helyezni. A CS1-ben ez egyébként még egy halál volt, mert nem lehetett úgy áthelyezni a megállókat, hogyha te leromboltad alatta a metróállomást, akkor újra vissza kellett építeni, vagy az állomást, vagy legalább a pályát. Szerencsére a CS2 az már ebben is rugalmasabb. Ha van kereslet az irodára, akkor építsünk fel ide egy brutál nagy felhőkarcolót, és akkor itt pedig tud tovább menni a 2-es metró. Mondjuk itt ez a Republic Avenue, ez jó, mert ez még nem teljesen ellátott közlekedéssel. Van itt egy villamos, tehát kéne még ide egy metróállomás. Ide viszont már csak a hagyományos metróállomás fog elférni. Próbáljuk meg ezt így letenni. Ha megfordítom, akkor igen. Akkor szépen így is le tudom tenni, és akkor így, ez itt szépen át tud jönni. Egyébként én olyan vagyok a metróvonal építésével, hogy mindig elhatározom, hogy hol lesz a vége, és utána mindig úgy is tovább építem. Jó, itt van ez az Arbor View Republic Avenue. Ez lesz itt egy megállója, a Zabálda is jöhet. És akkor még egy megállót ki lehetne alakítani. Egyébként logikusnak tűnik, hogy itt, ahol a vasúti kapcsolat van, de lehet, hogy inkább olyan irányba vinném el, hogy erre, mert a későbbiekben majd úgyis erre fogunk terjeszkedni. Itt van még egy ilyen körforgalomszerűség. Ez szerintem egyébként, ez a mining area, ez átrakható valahova, és itt majd ki lehet alakítani egy teljesen új lakótelepet, amint erre meg lesz az igény, de úgy látom, hogy csökkent a munkanélküliség, tehát akkor majd ide ezt simán meg lehet alkotni. Ide már el fog férni a nagyobb méretű metróállomás is, itt lesz a villamossal egy kapcsolat, és akkor itt egyelőre a Finland bulvárnál lesz vége az egésznek. Kaptok még ilyen jó kis tetőt is hozzá, és akkor már is megalkotom a 2-es metróvonalat. Egyébként Helsinkiben is M1-jel és M2-vel jelölik a metróvonalakat. Tamperében nincsen metró, csak villamos. Az egy más kérdés, hogy a Helsinki metró az olyan, hogy van egy viszonylag hosszú M1-es vonal, az M2 pedig annak csak egy leágazódása, tehát nagyjából párhuzamosan megy a 2 vonal, úgyhogy ez lényegében csak egy ez a vonal. Színezzük ki valami izgalmasabbra. Erre mondtam, hogy nagyon nehéz nekem az, hogy ne ilyen artificial színeket válasszak, de hát ugye szokták mondani, hogy a pasik nem igazán tudják a színeket megkülönböztetni, tehát neki minden piros, vagy akár mint jelen esetben nem tudja megkülönböztetni mondjuk a májvakéket a tengerészkéktől. A szerencse az, hogy egy kattintással vissza lehet állítani az eredeti színét. Egyébként meg nem is feltétlenül tetszik, mert túlságosan magas ez az épület. Úgy nézegetem, de olyan rendszeridegen. Úgyhogy átépítjük valami kisebbre. Úgy már jó lesz. És akkor ide is
be lehet húzni még valami kisebbet. Majd fogok én még magas házakat építeni, de ez nem feltétlenül, ez a város nem feltétlenül a magas házairól híres, ez egy visszafogottabb, diszkrétebb történet itt. Na, hogyan állnak a repülőink? A Randa lilát viszont átszínezném kékre, illetve hogyan áll a metró? A 2-es metró. Most önmagában az érdekel, hogy egyáltalán már kimentek-e a metrókocsik a forgalomba. Úgy látom, hogy igen, és az első fecskék már meg is érkeztek. Hát ez nem valószínű, hogy egyhamar ki fogjuk használni, de majd idővel szerintem ez nyugodtan hosszabbodhat is. Hát most úgy építettem persze, hogy ide beépítettem a fejpályaudvart, de ezt majd nyugodtan lehet a föld alá rakni, és akkor ez majd még így mehet tovább messze a városba. Szóval nagyon sok épületet egyébként újra lehet színezni, és akkor ezzel fejeznénk be talán a mai rész, de nekem mondom azzal van a bajom, hogy nem feltétlenül mindig jó színeket választok. Ez biztos, hogy jó ideig gyakorolni fogjuk, és ezzel el leszünk egy darabig, hogy olyan színeket válasszunk, amelyek tényleg ízlésesek. Nyilván van, akinek erre már defaultból van szeme, de mondjuk arra mindenképpen jó, hogy ezeket a nagyon szürke tömböket, ezeket izgalmasabb színűvé lehet tenni, úgyhogy akár nem tudom, hogy valaki szeretne lila vagy rózsaszín panelházban élni, de amilyen fehér, ezt átszínezni érdemes lehet. Amúgy is, most ez a divat, hogy mindent színeznek a lakásokban, még a hűtőszekrényt, meg a radiátort is. Amikor csináltattam itt az ablakot, akkor gondolkoztam rajta, hogy akár színes ablakkeretet építenék be, de az még drágább lett volna, mint így. Ez viszont egészen tűrhetően sikerült. És akkor én úgy látom, hogy ezt a recolor módot elsősorban a fehér épületeknél, illetve ezeknél a szürke épületeknél lehet használni, ott viszont nagyon jól, és csak az alapszínt változtatom meg, mert igazából az, ami igen látványos. Köszönöm szépen, hogy megnéztétek ezt a videót, és akkor jövő héten jövök újabb City Skylines tartalommal, akkor már tényleg el fogunk kezdeni belváros építeni. Ha tetszett, komment, like, feliratkozás, és figyeljétek az Andrew City Life-ot, mert hogy a héten jönnek még újabb izgalmas és érdekes tartalmak a gazdasági, stratégiai és városépítő játékok világából. Mindenkinek kellemes hetet kívánok, sziasztok!